It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. Amikor kölyök voltam, 5 vagy 6 éves, nyughatatlan srác. Valami Commodore 64 gép előtt voltam, mert egy rokonom ezzel várt. Csak bámultam, lestem, majd hanyattestem. Nem tudtam, mi van! A 8 bit szólt, és tudtam jól, hogy ez örökre fogva tart. És köszönjétek meg, hogy ezt nem énekeltem. Minden ezzel kezdődött, és semmi sem változott, a 8 bit örök és elpusztíthatatlan. Az persze érdekes, hogy mások elkezdték a C64-en, aztán eljutottak ma a csúcskonzolokhoz, én pedig így 30 éves koromra végig visszaléptem 5 évet és eljutottam az Atari 2600-ashoz. Biztosan már nem ettem meg a brokkolit. Kevés embert ismerek, a Flimbo's Quest volt az első ellenben, annál többet, aki szerint ez egy nagyon is jó játék. 1990-ben jelent meg a System 3 gondozásában, hogyha a név esetleg ismerős valahonnan. Rajtuk keresztül készítették el a magyar zsenik az International Carried Atari ST változatát, ami annyira tetszett reméléknek, hogy ez a játék lett a számítógép promóciós játéka, illetve ezen a cégen át szivattyúzták ki a félkészülő lesztintját a szovjet blokkból. Flimbo's Quest ettől teljesen független, és mivel az aranykor egy megkéslett játék, a Commodore 64-es változat jelenlegi alanyunk gyönyörűségesen néz ki, a végletekig kitolva a Commodore 64-es grafikus, de főleg zenei képességét. A Commodore 61 változathoz igencsak hasonlít az Amstrad CPC változat, szóval baromira hasonlít, ha csak állóképeket nézegetünk a játékból, de élőben azért eléggé feltűnő, hogy a játékban nincsen scrollozás, és képernyőnként egy-egy ellenfél jön szembe, ami nevetségesen könnyű. A hangeffektek meg konkrétan ütik a pongok színvonalát, és mintha napos egerek sisterednének a bokhátjámon. És nem túlzok, van 4 darab hangeffekt, ami a DOS-os PC speakert idézi, zene meg semmi, ez valami borzalmas! Az Amiga és Atari ST változat nagyon hasonlít, és nekem nagyon fura az egész. Ez sajnos az egyéni és körülírhatatlan ízlésvicamnak a tipikus esete, de a 16 bites Amiga, illetve Atari ST játékok valamiért számra ezeket a rettenetgagyi régi böngészős, valamint kémmékörös játékokat idézik ezekkel a rettenet béna kamu 3D-s naphatású műanyag sprite-okkal, és nem kis túlzással le tudnám hányni tőlük a képernyőt. És ehhez hozzájönnek ezek a polifonikus SMS hangot idéző kezdetleges digitalizált hangsablonok, amiket abban az érában kötelezőnek éreztek erőltetni. De ettől még a Commodore 64-es változat szinte hibátlan. Emlékeim szerint. Ugyanis mivel ez az én digitális életemnek a kezdete, úgy gondoltam, hogy megérdemel egy ilyen let's play végigjátszás-szerű videót, aztán meglátjuk, hogy ez sikerül-e, illetve hogy szépítek-e, vagy rontok az emlékeimben. A játék ugyan megjelent kazettás játékként is, de én annól az alapgéphez kaptam kártyácsként. 4 másik játékkal együtt. Van egy cirkuszos ökörség, amiben soha nem voltam túl jó, de legalább szórakoztató, a sportjátékok elől ösztönösen menekülök, a Klax meg talán fán, de minek játszak vele, amikor létezik az Atari 2600-ra is. Azért ne térjünk vissza az 5 éves szintemre, de érkezzünk meg a nosztalgia legszentebb állomására. System 3, hogy ez a céghez is mennyi dolog kötődik magyar viszonylatban. Jaj, de szép a zene, Istenem. Önmagában is egy mestermű, és bevallom, hogy gyerekként szerintem ennyire nem tudtam értékelni. Talán mindig eltekertem a kezdőképen, pedig egyszerűen zseniális.
Ugye meglehetősen sok dolgot be lehet állítani a kezdőképernyőn, például az, hogy legyen ez zene, meg legyenek a hangeffekt, természetesen mi mind a kettőt szeretnénk, nem akarom azt, hogy megy a játék és közben mondjuk Slayer-t hallgatok a háttérben, úgyhogy indítsunk csak neki, kicsit megvakarom magam. Ezt a zenétől annyira imádtam, azért reménykedem benne, hogy ezzel az alap joystickkal is jól fog menni, bár azt hiszem annó próbálkoztam a D-paddel, és valahogy ennél a játéknál a D-pad annyira nem áll kézre. Nem tudom az okát igazából megmagyarázni. De a játékban rengeteg ilyen rejtett részleg van, ha jó fel lehet táfolni. Ami nagyon vicces dolog szerintem, hogy a létrán ugye nem felfele mászunk, hanem felfele ugrálunk, mert itt az első lény, aminél lesz egy térkép. És legyek olyan bátor, Autofire-re berakom, ez így használhatatlan. Ugyanis az Autofire esetén nem tudsz mozogni. Úgyhogy sok lövés kibírtak, nem gondolod? Nagyon fontos ebben a játékban, hogy megszerezzük a fejlettebb fegyvert, de a késői pályákon már az ellenfelek gyakran saját maguk is el fogják azt ejteni, így azért lényegesen felgyorsítva a dolgokat, mert azért valljuk be, hogy elég sokat fog a játék nehezedni később. Az első pályán ugye az a feladat, hogy 3 darab betűt összeszedjünk az ellenfelek legyilkolásával, megint ettől kicsit most gyorsul, nem gondoljuk? De meg kell szerezni a fejlettebb fegyvert mindenféleképpen, úgyhogy másztam még egy picit. Szívecskéket is lehet gyűjtögetni, az arra jó, hogy ha megvan mindaz 5 szín, azt hiszem 5 szín van, akkor kapni fogunk cserébe egy extra életet. Nem semmi. Na, meg is van csigú. Itt a térkép. Később a térképeket kissé nehezebb lesz majd begyűjteni. Ezek a citakötők vagy akármik is legyenek, rohadtul nem akarnak adni nekem semmit. Most a dilemma, hogy menjek tovább így, ez azt szinten. Jó, menjünk. Első pálya vége. Azt nem mondhatnám, hogy nehezén túl vagyunk. De valami ez a zene nekem annyira soha nem tetszett, mint a másik. Szerintem valamiért vagy és a csiga az amarra lesz. Hát nem ér odáig a lövésem. Mondom, nagyon sürgősen kell én fog az a bizonyos izé. Fejlettebb fegyver. Néha nagyon nehéz ez a joystick-a felfele ugrani. Erőmnek a csigák tényleg. Mennyi csiga van erre? Tudod, hogy most fog jönni a színegcsiga, nem jött a színegcsiga. Húpék, törpék házba bemászunk. Kirámoljuk törpapát. Aztán indulunk vissza. Jó, azt nem is mondtam, hogy a szívecskét, hogyha meglövöd, akkor más színűvé változik. Itt tudod begyűjteni igazából azt az 5 szint, amire szükséged van. Később már nem egy magányos érméket fognak majd elhagyni az ellenfelek, hanem egész pénzes zsákokat, amivel azért sokkal jobban jársz. Idegesítően magasan jár az a madár, nem merek oda menni. Tudod, hogy belerohannék. Mozgó ellenfelek, ezek a repkedő ellenfelek nem is nagyon szoktak hagyni úgymond semmit, mert hát ők is tök logikus, mert hova esnek pénz, nincs kidolgozva az animációja, gondolom a dolognak. Arra is van egysége. Mennyibe kerül a jobb fegyver? Na, tökéletes. Azért még... Na. Mégis jobb egy kicsit. Hopp, mindent egy lövés felintéz. Azt a csiga. Ez tényleg egy annyira alapvető dolog, hogy ez kell. Na ez a kísértés, jó? Berakom a zöld szívet is. Hogy milyen szín, ez bocsánat, szintén veszők, hogy tévedhetek. Ez az idő azért telik. Azt a halacskát, fú, de nem szerettem valamiért, pedig nem nehéz kinyírni. Mégis én gyerekként gyűlöltem őket úgy, hogy vannak.
Na itt már ugye 6 darabot kell szedni a betűkből. Ezt az ördög fiókát, nem tudom mi lehet, ezt kell legyilkolni. Mi aztán mit szokott bújkálni? És a térképpel együtt. Ezért elnézünk arra, és most is lesz szerintem egy törpike házikó. Van érdekesebb a játékban az ellenfelek, hogy részt csak elsétál a pálya szélére és bedurran, és az a vicces az egészben, hogy néha tök nagy dők csinálják ezt a furcsa taktikát, úgyhogy ez elment, ugye van, nem értem el. Megint csiga? Fú! Ez a játék nagyon francia hangulatban van most. Ez pedig, ha jól sejtem, Okoskának a háza lesz. Már csak hókuszpókot kéne megtalálni. A játék történetem úgy igazából nem egy nagy durrás, megint a szokás lánymentés, csak annyi a különbség, hogy láthatátok azt a nem éppen dekoratív papát a játék elején. Na, ide még nem lehet bemenni. És róla azt kell tudni, és ide rakja a csigát, hihetetlen. Tehát az a lényeg, hogy a tudós papának a fejébe van belerakva a barátnőnknek a lelke, és nekünk össze kell igazából szedni a kódot, amiket ezek a térképek tartalmaznak. Ez nem is térkép, igazából ilyen kódábra lehet, és annak a segítségével ugye majd vissza lehet rakni a lány testébe a saját lelkét, és akkor biztosan nagyon kellemes éjszakával lesz részünk. De a játék a dugásról szól igazából. Na. Annyira utálom ezeket az ugrásokat, nem az ördög, nem az ördög. Most kéne, hogy megkísértse meg egy szívecskével. Most nem fog érdekelni, ha megvan a harmadik. Most ezt meg is a sárkányt kell. Ez mindig itt mozog, ha jól láttam. Vagy a másik oldalon arra is volt egy igaz. Lehet, hogy most erre kéne. Ezek a kanárik, vagy nem tudom mik ezek. Sok értelmük nincsen, csak azt idegesítsenek. Nem, azok nem ad semmi. Kár. Van kis dülis feje van. Akkor másik lesz. A játékban amúgy csak 2 zene van, ami azért érdekes, mert 3-at terveztek be, és valamire a harmadikat aztán végül nem használták föl. Na most eddig egész jók vagyunk, csak hát azt tudni kell ugye, hogy ebben a játékban elég brutális nehezedés lesz később. Csekkolok valamit. Jó van. Elméletben minden tökéletesen megy, bocsánat, van egy ilyen félelem bennem állandó jelleggel. Ha megint ezeket a izéket kell kidövöldözni, ezt nem hiszem el. Errefele nem is volt sárkánykopó, úgyhogy menjünk csak vissza. Hát ez megint nem tartalmaz semmit. Szívet is hathatnám, akkor lenne egy extra életem, és később szükség lesz az extra életekre. Elárulom. Gyerekként 5. pályáig jutottam, de úgy, hogy ha jól emlékszem, nem akarok hülyeséget mondani, a 4. pályán már minden alkalommal megvásároltam igazából az életeket. Kétszer ugyan az ellenfél nem ad érmét, ezt majd észrevettem. Csak egy darab kell, úgy emlékeztem, hogy 6. Na mindegy, annál jobb. Na nézzük. Ez volt amúgy a kedvenc pályám gyerekként. És érdekes módon volt egy demo verzió is a
egyik kazettámon annó, nem ilyen műsoros kazetta volt nyilván, és rakás hamisított játék volt rajta, tehát rá volt kirogatva, itt a lövedéken nem is látszik. És az érdekes, hogy abban a harmadik pálya volt egyedül benne. Fölszedjük viszont. Még talán egy darab kell, hogy... Állítok, itt már pénzes zsákok vannak érdekes módon. És van egy-kettő ellenfelem, viszont egyfolytában adja ezeket, tehát nem az van, hogy ez a patkány, ez a jól emlékszem, az pont ilyen. Akkor szívesen, amikor a patkány tartalmazza a kódot. Rengeteg ősember, nem tudom mik akarnak, bányászok. Kapunk egy életet, menjünk érte. Jaj, de jó! Hoho! Boldog vagyok. No. Innentől ez olyan nagy öröm, hogy bármelyik szív jó megint. Nincs ott egy egyesével. Itt is van ilyen szitakötő. A villogó ördög. Hogy villog? Ez milyen korrekt, aki jelzik azt, hogy náluk van az, ami neked kell. Tök jó fejek ezek az ellenfelek. Nézzünk szét erre egy kicsit. Nem. Ezzel megkísérni mindig a fentességben. Itt mennyi ellenfél van, bakker, és ez a populáció van erre kialakulva. Most egy ilyen csákányosnál lesz valami. Menjünk el most arra. A tojás az, amiben mindig van pénz, azt tudom. Nem tudom, mi ez igazán. Ugye azt hiszem, be lehet menni, igen? Ott van a villogó bányász. Aha. Sokkal okosabb dolog innen menni, ahogy nézem. Egy dolog érdekel, hogy volt egy kedvenc állatkám, ami elég nehezen előcsalogatható, és annak öltöztem be a farsangon annak, hogy vajon most elő tudom csalogatni. Azt mondom, hogy el kell menni ide a szélre, és akkor elő kellene, hogy jöjjön majd. Az ördög jött elő. Ó, fogy az idő is úgy nézem. Lehetne kell egy kicsit. Igazából időkorlát az, ami ezekben a játékban leidegesítő, hogy miért kell az embert még ilyenekkel csesztetni. Lehet, hogy normálisan barangolhatni, mi lesz? Örökre ott marad a professzor testbe a barátnőm? Hát végül is, ez is elég szexi, most valljuk már be egymást. Na, a tojásba lesz a cucc. Antértik. Viszont kénytelen leszek vásárolni. Erre is vannak tojások, ugye? Ott is van. Nem mindig engedi a játék, hogy felfedezzük a rejtett részeit. Igazából sietni kéne. Nézd. Még egy tojás, hát fú, omlett lesz ebből már, látom, omlett. Ott a másik. Na, ez a játék velem nagyon korrekt, tehát mondjuk a Spitfire 40-hez képest ez a játék ez lehet, hogy tényleg szeret engem, vagy nem tudom. Tehát már hogy már csak egy kell. Patkány. Áj, a patkány. Pont a patkány. Robbanós patkány. Ott a patkány. Hát ez könnyű volt.
Azt idét próbáljuk meg előcsalni, hát előjön, hát nem. Ez nélkül menjek el a következő pályára. Vállalom azt is, hogy meghalok esetleg. A játék az nem ritkaság. Eljött az ördög. Itt is van! Jaj, de gyönyörű vagy te, jó ég! Ez inkább egy nagy tatú, de miért van neki 6 lába? Menjünk következő szintre most már. Eleget ötörtöttem. Üres a pálya. Elmenekültek? Á, nem, itt vannak még. Ahó! Csá, gyíkokért eléptem. Na és most kezdődik majd igazi harc a 4. pályával. Azt a rohadt életbe, ez mekkora egy szeméthely. Tele van lukakkal, hülye ellenfelekkel. Én ma valami baromira utáltam. Tele van ezekkel. Ja, itt már potyognak a pénzek is, tényleg. Repül a térkép, értitek? Ma nem az van, mint... Basszus a bagoly! Vagy mi az? Fú! Én denevérnek hívtam, de szerintem inkább bagoly. Itt vagyok ez a rohadt szar fegyverem megáldva. Azt a élet, de szarít. Fú, ez is nem tetszett. Na. Mennyibe kerül amúgy? Aha, 2500, annyi nincs. Ezt a hülyét kéne kinyírni. Megyünk időt is, mert... Jaj, most ebben ezek adsz fegyvert helyben. Na ez neked egy szemét dolog. És trucnak hívtam gyerekként, amit el nem tudom képzelni, hogy micsoda. Nem nála lesz a pénz. Vagy a térkép. Ezek a madarakat gyűlöltem, mert ezek igazából vagy repülnek, így az egész pályán, vagy pedig pattognak, mint a verebek. Fú. Nagyon nem szerettem őket. Fú. Ugye együtt és egy halál van ebben a játékban, tehát még azt sem mondhatnám, hogy de kegyel. Hát ezt nem hiszem el! Hogy ért hozzá, mert tök messze voltam tőle. Rohadt életben már. Nincs semmi. Ez a szar. És lebukni még nem tudok. És így fogynak el az életeim a rohadt életbe. De vagyok ide, sorry. Na jó van. Hova lett az? Ja, értem, az elején korrekt volt velem ez a játék, és most kezd el igazán bunkózni, hát. Ez a fegyverrel mit csinálják itt most? Bakker. Ez a legszarabb dolog, amit el tudok. És elég egy mozdulat, hogy onnatok ez esélyed ne legyen megcsinálni. Bakker. Basszus, mennyi madár. De miért nem ugrott? Hát nyomtam a gombot. Ez már megalázó tényleg. Nyilvánvaló, hogy nyomtam. Fú. Nincs pénzem se. Élet. Előről kezd ilyenkor számlálást, vagy mi? És honnan szerzek pénzt? Ne is adjál, minek az nekem? 25-öt adhat.
Döbbenetes ez a játék sokszor. Ez nem volt szép tőle. És itt volna egy kisebb vágás, és úgy voltam vele, hogy van még 2 teljes napom a hosszú szabadságomból, és megpróbálkozom vele, hogy ezt a játékot kipörgetem, mert mégiscsak a gyermekkorom első játékáról volna szó. És azt gondoltam, hogy a legjobb taktika talán a speedrun volna, tehát az, amikor megpróbálsz minél gyorsabban, minél inkább csak a feladatra koncentrálva végig söpörni a játékon, spórolva az idővel és az energiával, úgyhogy lássuk, adta ez a fene gyerek magát. Úgyhogy ez most egy speedrun lesz, semmi nosztalgia, semmi örömködés. Vagyok én és a feladat, semmi több, úgyhogy azt fogjátok látni, igen, hogy itt végigrohanok, nem érdekel semmi. Igyekszem túlélni, amit csak lehet. Ha útba esik egy ilyen pénzes hely, akkor természetesen ki fogom rámolni, mert a pénz az mindig kell, de ebben a játékban az egyik legfontosabb tényező az idő, ugyanis az időd nem töltődik újra, sem akkor, amikor meghalsz, sem akkor, amikor teljesítesz egy pályát, egyszerűen 18 perced van, és azzal kéne kigazdálkodod az egész játékot, ami elvárom nektek kvázi lehetetlen. Jaj, elhagytam egy pénzérmet, menjünk vissza. Hagyj már be. És igaz, szerencsére itt van. Ha ügyesek vagytok, akkor gyakorlatilag megtanulhatjátok, hogy pontosan mi hol van, és ez itt létszükséglet, tehát hogy mikor, melyik lényt hol lehet megtalálni, ugyanis máskülönben gyakorlatilag esélyetek nincs arra, hogy időbe teljesítsétek ezt a játékot. Szóval nagyon egy átverős játék, mert azt gondolná az ember így a megjelenés meg a többi alapján, hogy hát ez biztosan olyan, hogy gyerekeknek készül, de én abszolút nem merném ezt kijelenteni. Ugyanis rohadt nehézzé válik idővel. Pontosan a negyedik pálya az, ahonnan kezdve gyakorlatilag oda kell nagyon figyelni, hogy ha az ember nem akar meghalni. Az első 3 az még úgy viszonylag egyszerű. Kivéve persze, hogyha joystick ügyesz veled, de hát ez... Ugye elég nehéz a Commodore 64-eshez ténylegesen jó használható joystickot találni, illetve kontrollert, mert próbáltam például a Sega Genesis kontrollert erni, és azt tapasztaltam, hogy a cartridge-et leállította, tehát valószínűleg ott, mivel nincs minden áramkör kihasználva, meg lehet nem is azt a feszültséget adja, nem ismerem ilyen mélységben, gyakorta kilövi, leállítja a gépet, úgyhogy ezt inkább nem használom, ezt az Atari 2600-as, illetve 7800-ashoz való D-padeset próbálom, ennek egy rossz pontja vagy van rajta egy ilyen joysticknak kitalált valami, pedig sima D-padként sokkal használhatóbb volna. Igen, na itt a szív. A szív az élet megrontója, az emberek legnagyobb ellensége, ugyanis direkt akkor hányja a közeledbe a gép, amikor próbálkozol azzal az alapvető dologgal, hogy túlélni és bevinni a térképet, úgyhogy mehetsz vissza érte. Ilyeneket nem szeretem, tehát ez annyira egy aljas dolog. Arra kényszeríteni, az ember előről kezdje. Ez tényleg hihetetlen szűkös az idő, hát látjátok már mennyi elment. Ez az ördöges szerintem ez lesz itt. Igazából gyakran használom a gyermekkori elnevezéseket, ugyanis elolvastam a menu volt, meg a tippeket, és egész más neveik vannak a lényeknek, de hát az ember elég nehezen tudja ezeket elengedni. Ha jól sejtem, ez itt lesz, igen. Mennyire már. Ami nagyon fontos dolog, hogy mindenféleképpen meg kell venni a fegyvertuningot, az a játék későbbi szakaszában gyakorlatilag egy nélkülözhetetlen dologgá válik, és csak a negyedik pályán van az, hogy megkapod az ellenfelektől is néha napján. Egy érdekes dolog, hogy pályánként ez változik, tehát a negyedik pályán ugye az ellenfelek tűzerőt adnak, az ötödik pályán ezt a időszakos halhatatlanságot biztosító ilyen kotyvalékot, a hatodik pályán pedig homokórát. Azért homokórát, mert ott már annyira nincsen időt tényleg, hogy hihetetlen. A nyolcadik pályán meg bevallom, hogy
annyira nagy szívás volt eddig, amit így átéltem, hogy nem igazán volt lehetőségem kitapasztalni, hogy adnak-e bármit. Tehát az annyira már túlzásba vive nehéz pálya, hogy hihetetlen, tehát megint a szívecske. Na mondom, tehát ez direkt csinálja szerintem, és nem éri meg az extra élet, ugyanis ha a későbbi szinteken elveszíted a tűzerődet, gyakorlatilag esélyed sem lesz eljutni egyáltalán vásárolni. Tehát annyira túlságosan nehézzé válik a játék, hogy ott tényleg elvesztesz egy 4-5 életet is akár. Tehát onnantól kezdve mindegy, hogy 3 életed van, vagy 5 életed, meg fogsz halni. Tehát egyetlen egy lehetőséged vagy ezt a játékot végigvitt, hogy ne cseszd el egyáltalán, ami még majdnem, hogy lehetetlen. 3 napja próbálom kipörgetni azt a rohadt életbe. Felfoghatatlan. Mivel ez egy gyerekkori nosztalgia, úgy vagyok vele, hogy ez egy kötelező feladat a részemről, tehát nincs az, hogy pardon, ezt a patkányt kell majd. Nagyon óvatosan, nehogy belefussak egy szívecskébe. Cseszhetem az egészet. Ezt például egy kókuszdő, én mondjuk tojásnak hívom. Meg ez általában nem patkány, hanem róka, de hát akár is nézem, ez egy patkány. Úgy patkány, mint a csirava, patkány. Igen. Ördögpofa, na már most itt 2 verzió van, vagy az ördögpofa lesz, amit ott előbb múltkor is kinyírtam. Általában úgy... nem, a másik. Tehát amikor keresel egy ellenfelet, akkor 2 verzió van, hogy melyik lehet. És itt is például meg szokott jelenni az ördög. Várj, csak visszafékálunk, hát ez lehetetlen, de cseszem ki velem. Megszivatja az embert. Nem jön elő, pedig itt szokott állni és ez szokott így villódzani. Itt a szélen lesz valahol. Nem szeretem az ilyet. Ó, rohadnál meg! Hát ezt mondom, és nem figyeltem, mert az a tojás vagy akármi, az mindig izét szokott adni pénzt. Ez a pálya igazából a tápolós pálya, én azt szoktam mondani, ahol farmolni lehet jobban, mint a többin. Ugyanis mind a rókapatkányi, mind ez a tojásszerű valami jellemzően pénzt szokott adni. Tehát elég sokat össze lehet szedni, és szükség is lesz rá, ahogyan mondtam. És folyamatosan fogjuk vásárolgatni a halhatatlanságot és az időt. Jaj, de utána például... Most jön az ördög. Hol az ördög? Folyamatosan jönnek, hogy lassítsák az embert, hihetetlen, és megjött a szívecske. Nukleáris szív. Jó, bányásztörpöt kell fogni. A másik lesz majdnem ez. Így. Távolról olyan kéne, egy szívet akarjon adni. Jó van, pénzt adott. A rohadt életbe! Már idegesítő ennyi alkalommal ugyanezeket a részeket letolni.
Túl békén. És még egy bányászni. Nem egy... A másik lesz. Ja, és most jön akkor nehezebb. Induljon a 4-es pálya. Az a pálya, ahol tényleg gyakorlatilag meg kell tanulni mindent, hogy pontosan hol van, nincs máshogy lehetőséged. És egy ellenfél van, aminél azt szoktam mondani, na ez pont ez az, aminél azt szoktam mondani, hogy sokszor lényegesen jobban jársz, hogyha megveszed a térképet előre merre. Hát, akkor ez nem ez. Minden tele van ezekkel a hülyeségekkel. Ez a pálya azért lesz nehéz, mert innentől kezdve mindenhol le tudsz esni a vízbe, tehát próbálnak kímélni. Na és pont most van az eset, hogy el nem tudom képzelni, hogy melyik madarat kéne kilőnöm. Nem, beadom a szívet, mert minek azt nem tudom. Ha itt most nem jelenik meg, akkor kvázi megveszem inkább, mert én biztos, hogy nem fogok ezzel szarakodni. Megveszek akkor egy időt. Itt van. Igen. Na, pont a kedvenc ellenfelem, idézőjel bezárva. Én gyerekként annyira féltem, és akkor megláttam, hogy úristen, azt kell kilőni, így egyszerűen látjátok, adott egy a fegyvert, az egy korrekt dolog volt, kicsit elbambultam. Itt ilyen majd kicsit följebb jön, mint általában szoktak ezek jönni. Ez nem semmi mozdulatsor volt. 9 percen, hogy ökörködjük. Következőt. Na itt ezek a mászó valamik vannak, most ebből 3 az egész pályán, ha nem ez az, akkor ez lesz. Itt meg ez a... Én strucnak hívtam, nem tudom igazából micsoda, ez az, amelyik adja a állandó jelleggel a pénzt. Most kiderül, hogy most ez a madár lesz az, vagy a amarrább lesz. Aha, akkor az amarra van. Kicsit el kell sétálni ebbe az irányba. És itt szokott jönni. Ha ne idegesíts, hogy nem jön. Ott van. De miért esett le? Hát basszus, nyomtam a gombot, és nem szereti a nyom a gombot. Ó! Pazarlok már, nem igaz. Megint egy ilyen hülye madarat kell keresnem. Pénz itt mindennél fontosabb a vége felé. Meg úgy mindennél fontosabb, hogy mondani szoktam. Utána ez a mászó szar, ez max szívet tud adni. Ötödik pálya, ja Istenem! 5. pályán nincs értelme elmozdulni a kiinduló helyről anélkül, hogy beszednél magad mellé egy ilyen potion-t, mert annyira aljadékmódon van. Háj. Elrúgszott. De még újra úgyis. Itt meg ezek a kis állatkák adják ugye folyamatosan a... Hová lett? Miért nem jön újra?
szívas már. Na. Csiga, na itt egy jó kérdés, hogy a szélső csiga, vagy a... Itt ugye 2 csiga is van, ami adhat. Az egyik az itt van a közelbe, a másik meg ott van a pálya másik végén. Tehát a 2 szélső csiga adja a lehetőségeket, úgyhogy... Halhatatlanság. Itt van csiga, jó van. Óvatosnak kell lenni. Itt már annyira nem speedrunolok nyilván, és megint látjátok, ez amit mondtam, direkt csinálja, tehát ez nem lehet véletlen. Aha, most a másik, ide viszont ezt megveszem, mert ez veszélyesebb. Meg amonnan fog majd jönni. Ez itt fog lent ugrani, aha. Ezt mondom, hogy mindegyiknek meg vagy hol jöhetnek. Megint ez a dögi. Jó van. Még egy megvan. Ez itt fog jönni egyből, tehát ezzel nincsen... Csak nem itt. Következő lesz az akkor. Most már azért gyűlnek a betűk. Na most vagy a másik csiga. Na ilyenkor az, hogy az ember megőrül, megpróbálja a lehetetlent, hogy halál nélkül visszatérni. Meg lehet ölni a fegyverrel is ezt a nagy röpködő dögöt, csak egy a rossz nagy követ, tehát gyors. Illetve figyelni kell, hogy hát ha véletlenül valaki ejt el izét. Nagyon fontos, hogy ne mozduljunk soha, de soha jobbra ilyenkor, ugyanis amikor jobbra mész, akkor kezdne megjelenni ez a szörnyeteg. Nem tudom fölvenni, francba pedig ez de hasznos lett volna. Ott röpül előttem. Láttátok a farkát? Mármint a hátsót, az elsőt még én sem láttam. Azt hittem most egy szívecskét. Itt 2 lehet, vagy az amelyik itt lent jön, vagy az a nagyon messzi. Itt jön, jó van, ezt megúsztuk. Nagyon sokáig gyakoroltam, hogy így menjen, tehát... Itt úgy kell, hogy rögtön veszel egy ilyet. Így. És ki is fogytunk, most szépen visszasétálok. És jön a dög. Meg is vagyunk. Szellemre kell vadászni, az egy nagyon külön történet. Látjátok, adják a homokórákat, az elég szép. Mennyi kaszás van? Én úgy tudom, hogy csak egy van az világon, vagy... Nem tudom. És azokat is már lefoglalták Billy meg... Azt is már lefoglalta Billy meg Mandy, úgyhogy... Ez a távoli szellem, hogy a francia sem vele. A szellem egyik legundorító ellenfél, meg kirepül bármi mögül, és ugye ugyanúgy egy halál, tehát... Nem sok esélyed van ellene. És akkor milyen kellemet, hogy ott hagyom azt a rengeteg cuccot, pedig azok soha többet nem fognak előjönni. Sokszor érzem azt, hogy sokkal biztonságosabb ott lent. Ma ott ugye a szellemek nem jönnek elő.
szintén. Ez a következő tehetségük. Nem tudom, hogy egy ilyen ez végülis egy temető állítólag, de hát engem sokszor inkább emlékeztet valami nagyon elcseszett laboratóriumra. Szóval ez is egy érdekes dolog. Valameddig nincs pénzem lötyire? Basszus, pont ennyi kéne. Egyik meg a kaszett. Nem kockáztatunk, ugye? Ez erre van, és úgy körülbelül a pálya 3/4-énél. Ezeket majd kitapasztaltam. Szívecskét az dug fel a seggedbe. Jó. Kaszást kell vadászni. A kaszás az itt lent van. Kapok valamennyi pénzt. Jó, még egy hiányzik. Azt nem tudom, hogy hol van, viszont ezzel még így nem találkoztam. Lehet, hogy lent lesz valamelyik. Nem hiszem, hogy kétszer ugyanott lenne. Jó, ott van lent. Utolsó pálya, 4 élettel. 110 pénzzel. És ez egy nagyon szemét pálya, tényleg. És a legerősebb ellenfelet kellene levadásznom. Itt semmi nem ad már semmilyen különleges dolgot. Most ezt tudom jól. És van egy fránya ötletem, hogy tudnám most a rohadt életbe! Van itt egy pénzgyűjtő valahol, azt tudom itt is. Látjátok, erről beszélek, itt már annyi ellenfél van, hogy esélyem sincs. A rohadt életbe vele. És nem is itt van, mi? Nincs el. Hol a pénzgyűjtő? Még valahol van. Rohadt életbe vele. Még az utolsó pályán is esélyem sincs. És jönnek újra úgy. A 350-et valamiből össze tudnám szedni. Ott vannak mindenhol ezek a szarok. És tudom, hogy annyira erősek már az ellenfelek. Máááá! Basszus, ez sikerülne valahogy. Véletlenül sikerülne. Túl sok az életerél, bakker. Ja, az ott fölrobban. Hát ezt nem hiszem. Nem tudok annyit sebezni rá, az, hogy megöljem. Ennyi választ alatt, és vége. Limbo!
Na most tedd be a pohár, most tedd be a pohár! Megmutatom én neked, hogy kell ezt csinálni! Láthattátok eddig, hogy teljesen tisztességesen játszottam, viszont az utolsó pályán persze már elgondolkodtam, hogy talán nem ártana egy kicsit csalni, ugyanis kezd a játék kicsit meggyűrni engemet és az ingemet is, úgyhogy már nagyon le akartam tudni. Tehát vannak ilyen rejtett dolgok, ezeket kétféleképpen lehet aktiválni. Az egyik az, hogy pókparancsokkal a kazettás játéknál, tehát a kártyásnél nyilván nincs operációs rendszer, tehát nem tudok a memória címekbe írni, tehát van két memória cím, amiben ha egyesre állítod a bitet, akkor örök életed, illetve örök időd lesz, ami nagyon nagy segítség. Itt, ha lenyom a gombot, tűzgót és lebukok, kapok egy hosszú fegyvert rögtön. Tehát akkor legalább azzal már nem kell szórakozni, ez egy hatalmas segítség. Mert azt láthattátok, hogy a hosszú fegyver, tehát amikor, nem tudom, hogy hívjam igazából, tehát ez a feljavított tuningolt változat, ez 3-szor annyit sebez, illetve az egész pályán átível, tehát sokkal, de sokkal többet érsz vele, ha ezt használod. Megint a sárkány. Illetve sok pénzt fogunk gyűjteni. Annak az oka, hogy folyamatosan vásárolni fogom a potionöket, nem érdekel, nem tudok más csinálni. Illetve, igen, itt is. Ha a játék így akar játszani, akkor így fog játszani. Tehát, fordítva, most előbb volt ez. Szépen. És ezt kirámoljuk. Arra nagyon kell vigyázni, hogy valamiért D-padnél annyira nehéz, hogy ne akarjon automatikusan ugrani, miközben csak oldalra akarok, és sokszor csak egyszerűen beleugrok az ellenfelekbe, olyankor egyszerűen csak újraindítom az egész felvételt, úgyhogy ezt nem fogjátok látni, mert nagyon fel szoktam rajta húzni magamat, mert hát nem én csinálom, tehát nyilván nem akarok az ellenfelekbe beleugrani. Ez a hagyományos Commodore 64-es joysticknál nyilván nem történik meg, de az meg annyira körülményes, amikor mondjuk 10 darab ellenfél vesz körbe, főleg amikor már elvesztettem a jobb fegyveremet is, a gépnek hála, jó, második pálya. Na itt mutatom meg az első igazi szemétséget, lehet kettőt is, attól függ, hogy melyik irányba kell majd menni. Csiga, nézzük. Itt ezt ugye kilőjük, ezt már most tudjátok. És erre nem mentünk el, mert úgy voltam vele, hogy erre úgy többnyire nincsen semmi fontos. Na de! Menjünk csak a halakon át. Pisztrángok. Nagyon kell ügyelni arra, hogy ne szedjünk föl egy szívecskét, illetve arra is, hogy legyen nálunk egy térkép. Na, az nem lehet, hogy annyi szív, hiába szív, ugye? Ahogyan énekelte a Kozmosz. Itt, ha leugrasz itt a szakadéknál, itt egy térkép ad elrejtve, de ha már van nálad térkép, akkor szuper térképpé alakul. A szuper térkép pedig alapvetően 2500 pénzedbe kerül, annak az a dolga, hogy azért állok mindig, mert az ördög néha kimászik onnan. Tehát onnantól ez az egész pályát egy az egybe tudod teljesíteni, és rendkívüli módon megkönnyíti a dolgodat, és ezt igazából 3 pályán tudod eljátszani, és az egy. Gyerünk. Ne hibázzak. Ördög nincs. Se ördög Nóra. Na. Tudtam én, hogy ilyen kis sugyi leszel, annyira. És az hogy sok pénzünk legyen, már sok pénzünk van, na, megyünk tovább. Látjátok, meg is van az egész pálya, elég könnyen. És mindig van egy csomó időm, nem mindegy. Itt is kirámoljuk a pénzt. Minden pályán van amúgy sok ilyen, azt hiszem 2 van mindenhol elrejtve, és nem is mindegyikről tudunk jelenleg, hogy hol van. Főleg érdekes volt a késő pályákon, ott gondolom az emberek többség az nyerni akar, tehát azt már nem azért csinálja, hogy kísérletezgessen, mert valami borzalmasan nehéz. Gyertek aranyos,
Gyertek, adjátok a kis pénzt ide. Legyetek gazdagabbá, mint amennyire jelenleg itt vagyok. Bányászt akarunk. Így. Melyik bányász? A fenti bányász. De akkor még ezt kirámolom, mert ezt kell most. Hát volt a szívecske, rohadjon. Már gyerekként sem voltam oda ezért a szimbólumért. Na, ez a tojás, akkor ebből omelett lesz már megint. Valóságban ez egy kókuszdió. A másik lesz. De ezt hogy nem mertem régen így átugrani. Azért szinte mindig van valami cash. Most azért is gondolkodok, hogy sok pénzem legyen, ha összejön, amikor 2000, amíg kis esélyű, vagy 2500, akkor meg tudom venni az egész pályát. Tehát hál' is eléggé megkönnyítem az utolsó pálya teljesítését, hogyha egyszerűen csak megvásárolna, megvenném kilóra az egészet. Erre én nem sok esélyt látok, mert kell majd vásárolgatni ezeket a halhatatlanság videókat elég szép számmal. Sajnos. A milyen egyszínűek, fú! Ezért most nem értem meg visszajönni. Jó, időben jók vagyunk, tehát azzal nincsen semmi gond. Elengedjük egy patkány. Az a másik lesz. Nem, ez akkor itt úgy kell, hogy azt nem tudod kilőni, tehát az esélytelen, így elsétálsz, így erre, és így jön utána. Ez egy tök érdekes trükk, hogy úgy nem szokott itt nagyon lent jönni a patkány, de ilyenkor jön. 4-es pálya. Hú, de utálom a 4-es pályát, ugye mondtam már nektek, annyira egy ugrálós, szivatós szemétség az egész. Hú! Szitakötő, na. Ez a térkép. Puff, szuper térkép. Ennyi volt a pálya. Ezt a pályát így imádom csinálni. Ez a fuck you. Na melyik lesz? Ez. Jó. És itt nagyon sok pénzt meg kell spórolni, hogy? Ez is. Kukac, az arra lesz. Igen, elkezdeni pazarolni a pénzt, de hát nem tudok jobbat. Biztos szerencsén ezeket már jól tudom, hogy hol vannak. Akkor vagy jó igazából, ha sikerül annyit összeharácsolni közben, hogy pótold azt, amit így eljátszottál. És már vigyázni kell, hogy itt ne kapjak szívet. Jó. Megint az egy dino. És 2 verzió lehet, vagy itt jön. Nem, ez nem az. Most nem az. Akkor pazarolunk már megint. Ez akkor ott a távolba lesz. Az meg ott egy halálhely, tehát ha oda leeseledsz, tehát hol a sárkány? Egy, vagy mi ez?
Most viszonylag kevés ellenfél van, meg is vagyok lepődve. Itt tényleg annyira bőségesen tudják adni szerencsére ezt a halhatatlanság videót, akkor ez erről hozamot lesz. Ha valaki oda leugrik, annak annyi helyből. Igen. Csiga, most van remény, hogy hát ha ez a csiga lesz. Nem ez már nem. Nagyon. Érdekes, hogy kis kukacok ezek milyen sokat kibírnak. Jól föltápolom magam. Aztán veszünk majd a következő pályán minden jót. A izét kell kinyírni, ezt a aranyost. Nem jönnek. Sárkányvadászat, jó van, ezt így. Így. Miért nem jött? Következő. Szépen. Hú, ez nagyon szép mozdulatsor volt. Ez még fent, ugye? Bocsánat, átmarad néha a szám, de már nagyon koncentrálok. Nehogy megdögöljünk egész nélkül. Aha, kaszák. Itt lent van aztán.
Ennyi. Most, hogyha tényleg az egy pálya van, most elméletben van esélyem, attól függ, hogy mit fog kidobni, mit kell felszedni, tehát ez nagyon sokat fog számítani. Szellemet. Basszus. Nem baj. Ugyanis azzal fog járni, kérem tisztelettel, hogy a legvégéig el kell menni a pályának, fentessen vele. Ilyen nagy ellenfelek vannak, ezeket nem tudod kinyírni az alapcuccokkal, na most elárulom, tehát... Jézusom. Nem, mint a túl nagy szükségem lenne most pénzre. Ilyet hibázni, öcsém. Hát hol van a horog? Kampó vagy mi? Ezt kinyírja magát. Hülye magát. Nagyon. Ide eljössz a szélére. Itt egy szuper. És végeztünk. Ezt neked, Flimbo! Ezt! Rohagy meg! Hú! Boldog születésnapot! Szépen beütik ezt a fantasztikus kódot, ugye a professzornak a tudata átkerül a csajsziba, és onnantól kezdve elkezdhetik a nemi életet. Na! Thank you very much for making this end such a happy one. Wow. Már akinek boldog. Némi egyszerűsítéssel, de csak sikerült. Mit is lehet elmondani a Flimbo's Questről? Én úgy gondolom, hogy egy rendkívül szépen összerakott, mind grafikailag, mind pályaszerkesztésileg, mind hangulatilag, mind a zenei aláfestésben. Tényleg egy majdnem úgy tökéletesnek nevezhető játék, de egyszerűen annyira szemétté válik a 4. pálya után, hogy az valami döbbenetes. Tehát onnantól kezdve elég egyetlen hiba, hogy soha többet ne tudjál visszakapaszkodni, és gyakorlatilag halálra vagy ítélve, és kezdted az egész procedúrát előről. És ez rendkívüli mód igazságtalan. Én úgy gondolom, hogy egy játéknak nem a frusztrációra kell törekednie, hanem arra, hogy viszonylag logikusan nehezedő feladványok által próbálja folyamatosan motiválni a játékost arra, hogy előbbre jusson, de ez egyszerűen nem teljesen így valósul meg. Tehát kevés embert tudok elképzelni, aki még a 4. pályádán nem mondja azt, hogy kap be Flimbo és dobja ki a kártyát a fedébe. És tudjátok, mit gondolok erre az egészről, hogy összességében? Azt, hogy ez egy zseniális játék. Most viszont úgy gondolom, hogy végre valahára zárjuk le a Commodore vonalat, búcsúzzunk el Flimbótól és a többiektől, és vegyünk elő egy egészen más szerkezetet, amelyet már nagyon sokszor beszerettem volna mutatni, de egyszerűen valahogy mindig mást választottam, elsiklottam felette, nem volt kedvem hozzá.
Úgyhogy jöjjön az Atari 2600-as legnagyobb riválisa 1979-ből.